Nem volt jöttél ugrásra, nem tudom. Hello, akkor még egyszer Micu. Peti. Petikén, mit csinálunk itt és most konkrétan? Tandemet ugrunk, mint az Ó, állat. fasz, kockáztatsz, jobb, ha tudod, nem? Ha van ernyőd, hát ne gondolkodjál, már láttál Nekem azt mondták valahogy lejövünk. Hát valahogy. Így áll. Gyorsan vagy lassan, de lejövünk. Legfontosabb dolgodat tudod? Tudom, nem mondtam semmit. Hát persze. Mi a legfontosabb? Hát nem csinálják semmit. Nagyon vigyázzál rám, jó ügyesen hozzá le hátadon. Nekem is van családom, olyan amilyen, de van. Jó, engem is visszavár. Mi legyen ennek ajándék vagy büntetés az ugrásra? Ne hallgattad, rendes gyerek? Rendes. Nem áll. Akkor büntetés. Nem áll. Sírjon, hányjon, hányba sírjon, sírva hányjon. Mi legyen? Minden legyen benne. Oké. Szerinted? Az a cucc. Nem, de egyet még kibír talán. Gyerekek, mit kértek karácsonyra? El tudom intézni, bármit meg fog nektek venni. Az ajtóban mindent megígér. Én egy ézert hallgatom. Egy ézerkart felírtam. Jó, nehogy elfelejtsd. Milyen színű? Megtalállak. Van Petiken, csináljuk. Király. Azért figyelj, átgondoltátok a dolgot, erre fogok kanyarodni, vagy az ernyő, aztán döntsetek, jó? De én csak jobban tudod, mennyi pénzt töltél bele, tudod? Mit ér? Why go home? Why go home? Why go home? She seems to be stronger, but what they want her to be is weak. She could play pretend, she could join the game, boy. She could be a narco. Anyukának szívecske, haverokat nincs, kapja meg, azt csinálsz, amit akarsz, jó? Ennyi. Jó. Szavaztok srácok, rögtön megyünk, rock and roll. On the car
Ez a geci szerencsés vagy. Nem csak a szemed, hallod? Egy ötös haver, jó voltál. Na, igazam volt, vagy igazam, hogy nem kell tudni semmit. Nézd meg a gyávát. Na, iradókban visszajövünk, addig megtanítom ejtőernyőzni. Szevasz. Az meleg volt. Jó. Do you wanna flash a light on? Take a look, it's on display for you. Coming down on not today. Did you meet your fortune teller? Get it off with no propeller. Do it up, it's on with Stella. What a way to finally smell her. Pick it up, it's not too strong for you. Take a piece and pass it on. Fly away on my Zephyr. I feel it more than ever. And in this perfect weather, we'll find a place Hú, bazd meg! Egy kibaszott táskarúgást nem tudok rád bízni! Na, ide jöttünk elétek! Hú! Hogyan anyád! Na, Peti, vége a mi kis romantikus kapcsolatunknak. Ami a gépbe történt, az ott is marad, nem beszéltünk róla. Jó voltál vele? Megcsinálta a srác, ejtőernyős, tehát olyan amilyen, de jó voltál. Szevasztok! Fly away on